Sambucus Nigra Black Beauty-t szeretném önöknek bemutatni. Hát akkor, amikor azt mondjuk, hogy Sambucus Nigra, tehát bodza, akkor eszünkbe jut, hogy hát kérem szépen ez a vasúti töltések mentén is nő, tényleg a szemétdomb szélén, tehát tényleg bárhol megélnek ugye a bodzák, és hát kérem szépen ez a Black Beauty, ez egy fantasztikus, feketés, vöröses, bordós levelű bodza, aminek gyönyörű, szép, ilyen rózsaszínes virágai vannak. Hát ugye másfél-két méter, két és fél méteres magasságban is megnőhet, annak minden igénytelenségével együtt. Tehát ez azt jelenti, hogy ahogy az alapfaj Sambucus Nigra megél bárhol, úgy kérem szépen a Black Beauty is megél, és úgy teremt egy fantasztikus, laza koronájú, laza lombozatú, de mégis elütőszínű, tehát vöröses, bordós, feketés színű, ugye férfi vagyok, úgyhogy elnézést a színekkel, kicsit hadilában álló, de lényeg az, hogy az biztos, hogy egy különleges és eltérő szín az eddigiektől, más kelti növényektől, és kérem szépen akkor, amikor a gyönyörű szép virágzatai beborítják ezt a növényt, akkor különösen szép. Hát kérem szépen itt lehet látni, hogy a tavalyi ágakat, és ezek itt pedig már kérem szépen a friss hajtás növekedések. Ugye ez dugványról szaporítják, tehát ami alulról a gyökérzetből előjön, az is teljes mértékben fajta azonos lehet. Úgyhogy akinek a Black Beauty fajtám megtetszett, vagy Black Beauty fajta, az kérem szépen ilyen kiszerelésben, ilyen 2-3 literes cserepes konténeres formában forgalmazom többnyire, és így tud hozzájutni, és tudja elültetni a kertjébe. A legjobb, hogy egy ilyen sarokba betesszük, és az nagyon szépen ki tudja nőni. Úgyhogy kérem szépen, lehet különleges hatású növényeket ültetni úgy, hogy egyúttal igénytelenek is legyenek. Erre kérem szépen a legjobb példa a Sambucus Nigra Black Beauty, tehát a bodzának egy vörös levelű változata, amely ugyanakkor fantasztikus rózsaszín virágzattal örvendeztet meg bennünket.